Istvánban dolgozott az adrenalin, egy figyelmeztetése már van, harmadikra kizárjuk. Akárki is legyen az. Mehet. Balázs kapta el talán legjobban a rajtot, rögtön zárja is a belső ívet, de ott van még Bakos István is, sőt, meg is előzte Jentlőt a belső íven, bár nem kéne nekiabálni, mert Jentlő is nagyon nyomja neki a külsőn, de István a kis Mazdában ott még tartja. De most változnak az ívek, de nem is, Bakos István le tudta már zárni külső ívet, sőt úgy is van maga után valamit, ahogy hallom. És Komáromi Csaba pedig a negyedik. Zarándok Balázs az élen, Bakos István rögtön mögötte, szorosan utánuk Jentlő, és nincs nagyon lemaradva Csaba sem. Első körükben. Nézzük Balázs és István kettősét, lesz ebből valami Balázs. De most mit kicsit? Nem. Nagyon jól zárja a belső íveket. Harmadik helyen pedig Jentlő és negyedik Komáromi Csaba. Zarándok Balázs továbbra is az élen, és Jentlő kezd nagyon fölzárkózni Bakos Istvánra. Ott nagyon csörög valami. Hoppá, ezért kár volt. Na most Komáromi Csaba el tud húzni. Egy kicsúszás a második körben. Az élen továbbra is Zarándok Balázs, aki kiválóan rajtolt. És rögtön mögötte, nem annyira rögtön, meg kicsit mintha lejjebb maradt volna Bakos István. És még egy szép körülvétel. Nagyon jön ez a Mazda, de nem eléggé. Komáromi Csaba, kezd egy kicsit széthúzódni a mezőny. Zarándok Balázs továbbra is az élen, most már jelentősebb előnnyel. Csörög-zörög az a Mazda, reméljük mindenre meg lesz, mikor beér a célba. Komáromi Csaba és Jentlő próbálkozik, egy jobban fölzárkózik, nem ott olyan, mikor a dobogó harmadik helyét. Hiába pörgött ki csúnyán az előző körben. Utolsó körüket fogják megkezdeni, hogyha áthaladnak itt a célvonalon. Zarándok Balázs most már jelentős előtt. És ajjaj, micsoda felreállás van ott, kérem szépen. Ajjaj, Bakos István. Bakos István nagyon gyorsan